ez a kocsi? Miért hagyta az út közepén? Várjon még egy percet, uram, mindjárt jön a tulaj. Én várjak, amíg ő szórakozik. Jaj, kérem, uram, én nagyon sajnálom. Egy perc és elállok a kocsival. Maga miatt fogok elkésni. Meg kéne tiltani a nőknek, hogy vezessenek. Mindegyik olyan, mint maga. Nézze, uram. Én rendesen bocsánatot kértem, maga is így beszéljen velem, és mi az, hogy megtiltaná a nőknek a vezetést, melyik évszázadban él? Ide hallgasson, ne húzzon fel engem kora reggel. Jala. És mit csinál velem akkor, ha megteszem, he? Talán megver? Ne keverjen bajba engem, Tűnés. Menjen innen. Nem megyek innen sehová. Nem megyek, rajta hívja a zsarukat, nem érdekel. Amíg nem kéri szépen tőlem, hogy álljak el, én ugyan nem megyek sehová. Mi van, magának elment az esze, vagy balhét akar, Tűnés? Mi folyik odalent? Valaki még alszik. Bocs, ne haragudj, sajnálom, van itt egy kis nézeteltérés, de már is elrendezem. Gyorsan lezárom. Te menj vissza nyugodtan, nem akarom, hogy megfázz. Kösz. Ez nem igaz, hogy milyen emberek vannak. Adjon hálát a szomszédnak. Na, ha menjen. nem keltettem volna fel, nem állnék el. Gyerünk, hölgyem, csak gyorsan. Istenem, elkésik a munkából, talán a világot akarta megmenteni. Hogy ennek is muszáj volt felhúzni a kora reggel, büdös bunkó. Én ugyan nem állnék el, de hát mindegy. Na tessék, elmegyek, na? Van még hozzá fűzni valója? Ez is maga miatt van. Még egy teherautó is elfér itt, nem? Na, menjen innen, menjen! Hallgasson már! Vadbarom, kora reggel ilyen bajba kever. Jaj. Emeld! Bekír, most jön a forduló, bekír! Tartom én, nem látod? Az egész súlyt rám nyomod, ember! Na, nem lehetne egy kicsit halkabban, Most uraim? óvatosan. Na, az ég szerelmére. Már az első naptól kezdve... hogy az a rohadt életbe. Itt nem lehet aludni. Pont most kell beköltöznöd. Jóságos, nézd, én tényleg nagyon sajnálom, mármint én csak rászóltam a munkásokra, hogy ne zajongjanak, na de ők csak a munkájukat végzik. Ne haragudj, figyelj, minden olyan gyorsan történt, nem is értem, én tényleg nagyon sajnálom, még csak ma reggel jöttem Izmirből, és most itt kell hagynom minden cuccomat a lakásban, aztán gyorsan be kell érnem a munkahelyemre. Mellesleg láttad, hogy már korán reggel összevesztem azzal a palival, amitől aztán rendesen felhúztam magam, igazából nem vagyok ennyire ügyetlen. De amikor úgy összebalisztam azzal az emberrel, és megpróbáltam beállni, neki mentem a mögöttem állónak. Ezzel már rosszul indul a napja a szomszédnak is. A szomszédnak? Aha. A szomszédom. Nézd. Hála neked, a gyönyörű reggelnek már lőttek. 2 nap alatt összesen 4 órát aludtam. Aludni jöttem haza, de nem tehetem. Miért? Miért? Még van képed megkérdezni? Szórakozol? Már bocs, de honnan tudhatnám, miért nem tudsz aludni? Még csak most találkoztunk. Igazából nem is ismerjük egymást. Én Niszán vagyok. Te egy rémálom vagy. Hát ebben nincs semmi emberség. Bunkó. És akkor mi van, hogyha hangosan költözöm, és mintha szándékosan csináltam volna, mit csináljak? Na tessék, már megint leesett, véletlenül nem direkt. Költözéskor megesik az ilyesmi, és... Kisasszony! Mit mond, uram? Jöjjön és nézze Mi meg! van? Nem hallom. Megyek már, megyek. Szimitet tessék! Itt a friss finom szimit! Szimitet tessék! Szimit! Itt a friss finom szimit! Szimitet Gyere. tessék! Gyere. Szimit! Gyere át ide. Gyere. Itt a finom Te az friss előbb. szimit! Említettél nekem egy Csak koccanást. felét vigyék! Szimitet Ez az én tessék! kocsim. Ez a tiéd? Igen, az enyém. Nem én voltam. Ezt hogy érted? Ez a te kocsid, nem? Ha? Ez a te kocsid? És neki mentél az enyémnek? Hát, jó.
Jó, hát koccantam, de az nem is érdekel, miért történt. Amikor az ember úgy nekem rontott, pánikba estem, és tolattam mármint nem mentem neki, hozzá sem értem. Nincs is semmi baja. Semmi baja. Jó, van valami a lámpával, de a többit elég leviaszolni vagy mi. Én adok rá pénzt. Pénzt. Jól van. Adj. Hogy most? Igen. Jól van, megadom. Igen, megfizetem. A tartozás az tartozás. No, de hát te is tudod, hogy én ma költöztem be, és csak most jöttem. A költözködés meg elég drága dolog, de megígérem, az első fizetésemből megadom a hó elején. Miféle isten csapása vagy te? Folyton csak bajt hozol rám! Hogy én bajt? Az bizony! Jó, talán zűrös vagyok, te meg zsémbes. Zsémbes vagyok. Kora hajnalban felvertél engem. Az ajtó előtt dobáltad az edényeidet, kinyírtad a lámpámat, és én vagyok a zsémbes, mi? Igen, így van. Ülj be a kocsiba és menj. Na menj már! Megyek. Igen, én Menj! már is indulok. Nem kell olyan indulatosnak lenni, megyek én magamtól is, tessék. Csönd, hallgass, csak menj! Megyek már, nyugi. Nem, ma még nem ébredtem fel. Csak álmodom. Na jó, várj egy kicsit, szóval egy lány beköltözött a házadba, nagy zaj csapott kora reggel és felébresztett. Ennyi? Nem, öreg. Nem az a baj. Beköltözött az épületbe ez a csaj, és az egész ház a feje tetejére állt. Már érted? Jó, nyugi, a végén még rátalál egy kis romantika is. Nem, Ármórát, nem akarsz megérteni. Teljesen megőrített a lány. 10 évet öregedtem. Hé, szerintem eltúlzott, Színán. Hozhatnád a Casanova formát, amit szoktál. Kisegíthetnéd. Mondtam már, ő egy barátom volt. Csak te gúnyolódtál. Színán. Ez a lány biztos, hogy nagyon csinos, nem? Különben nem panaszkodnál ennyit. Lefogadom, hogy még reggelizni is elvinnéd. Annyira feldühített, hogy eszemben sem volt megnézni. De ha tényleg szép lenne, az biztosan feltűnt volna. Doktor úr, jó reggelt! Jó reggelt. Jó reggelt. Megjöttek a 3-as eredményei, ezek a te betegeid. Jó reggelt, Színán doktor! Színán doktor? Színán doktor, jól van? Minden rendben? Nincs, Malik. Nincs minden rendben, mert beköltözött egy lány a házamba. Beköltözött egy lány a házába. Ó, az tényleg nagy gond lehet. Minden jót. Mondja, csinos a lány? Hé, Malik, legalább te hagyd. Ez a lány egy 2 lábon járó sorscsapás. Ma reggel betoppant az életembe, és azóta nincs nyugtom. És azt biztosan állíthatom. 10 percig láttam a lányt, de közben 10 évet öregedtem. 10 évet. Már érted? Majd csak lesz jobb is. Melyik szoba? 5-ös. 5-ös. Jaj, én nagyon sajnálom, igazán nem volt szándékos, tényleg nem. Nem számít. Jól van, oké, semmi baj. Nem lehet. Te. Pont itt vagy, és pont te? Vagyis te is itt dolgozol? Színán doktor, jól van? Nem, Malik, nem. Hívd a pszichiátriát. Vegyenek fel most, azonnal. Az lesz a legjobb. Állandóan ezt a rémálmot Mi látom. az, hogy rémálom? Miért akarsz sértegetni? Malik, ebben a percben látsz itt valakit? A göndörhajú lányt, aki állandóan beszél hozzám? Igen, látom. Igazán nagyon csinos. Nagyon köszönöm. Nagyon szívesen. Én csak az igazat mondtam. Malik. Ha? Megismerkedtetek? Színán, már mondtam neked, hogy ma 2 asszisztens jön, az egyikük Nissan. Ő dr. Színán, mától az ő asszisztense lesz. Mi ez itt? Leöntötted magad kávéval? Gyorsan öltözz át. Várj egy percet. Te mit is mondtál az előbb? Hogy kávés a ruhát, öltözz át. Nem. Róla. Róla mit mondtál? Róla. Ja, mától ő az új asszisztense. Nem. Gyere csak velem egy percre. Beszéljünk. Murat, muszáj megkérdeznem valamit. Az egészet te szervezted, hogy egy jót röhög rajtam, ugye? Hogy mit szerveztem én? Miről beszélsz?
Meséltem neked a ma reggeli lányról. Igen. Az a lány, ez a lány. Nem mondod. De ő az. Komolyan mondod? Igen. Ez volt az a lány? Igen, ő az. Komolyan ő lett a szomszédod, a rémálom. Nem, úr, hát ez egyáltalán nem olyan vicces. Ő nem az, akinek gondolod. Két balkezes, most néz rám. Az első percben rám öntötte a kávét. Jó, azt mondtad, ő az asszisztensem. Nekem nem kell asszisztens. Ne légy Add másnak, nekem nem kell. csináld. Szerintem eltúlzod a dolgot. Na és ha zajosan Olyan költözöd, tényleg nem akkor akarom. mi És ez? Kiöntötte a kávét. Neki ment a kocsimnak, mi jöhet még? Egy napja sincs még itt. Nézd, tényleg nem akarom eltúlozni, de nekem nem kell. Add valaki másnak. Én tényleg nem akarom. Rendben van, Szilárd, jól van, nyugodj meg. A panaszodat továbbítom a feletteseinknek. Nagyon köszönöm, hogy ilyen megértő vagy. De ha most megbocsátasz, már vár egy valódi beteg, akit meg kell vizsgálni. Te pedig öltözz át. Szóval Nissannak hívják? Igen. Látom, Sinán doktor magára ijesztett, de ne aggódjon, igazából rendes ember. Kicsit hirtelen haragú, nem? Hát igen. Ó, Nissan, Oh, szervusz, Berzen! Te hogy kerülsz ide? Hogy vagy? Jól vagyok. Szóval mondták, hogy van itt egy üresedés, de elég nehéz a munka. Megpróbáltak elijeszteni, de ismersz, én itt vagyok. Ismerlek, tehát miért nem hívtál fel, hogy elmondd a jó hírt? Hát nem tudtam, hogy te itt dolgozol, különben rögtön hívtalak volna. Úgy eltűntél. Nem hallottam rólad egy éve. A szüleidről sem. Jól vannak? Igen. Mi ez? Baj van? Nem, dehogy, semmi, csak elég mozgalmas év volt. Ez történt, hát ennyi. Szóval... De örülök, hogy itt vagy. na csak. Már ismeritek egymást? De még mennyire? Nissan, mintha a húgom lenne. Utánam jött az orvosira. A gondjaimra bízták. Beszélnem kellene veled. Ez meg mi? Össze vannak bilincselve. Málik, munkára. 55 éves férfi, erős mellkasi fájdalomra panaszkodik. Fennáll a szívroham. Hogy hívják a kórházaba. beteget? Mehmet Altinova. Akkor én is menjek? Igen, megyek. Jó munkát! Ha segíthetek valamiben, csak szólj, oké? Rendben, közpercen. Most nézd meg. Szemászony, hogy történt? Ahmettel mi tévét néztünk otthon. Akkor a tévé előtt ültünk. Maguk így üldögélnek otthon? Nissan. Jól van. Folytassa, kérem. Ahmet fel akart állni, de elesett. Aztán elkezdett fulladni. Én azt hittem, hogy szívroham. Egy pillanat. Mondja, megvan a bilincs kulcsa? Ó, hát, amikor Ahmet rosszul lett, mi azonnal elindultunk otthonról. Értem. Elfelejtettük a Most hadd kulcsot. jöjjek át ide. Ahmet úr, itt fáj? Nem. És itt? Itt lesz, vegyük le a nadrágot. Tehát itt volt? Ó, mindenhol, ahol az előbb megnyomta, mint a felrobbannának a beleim. Jó, rendben, értem. Tessék, ezt én... Nissan! Akkor Hoznál a hölgynek valami ruhát, ami kényelmesebb? hozom. Még egyszer elnézést. A lánya keresi. Halló? Halló, én az apámat hívtam, de... Az apja most épp a sürgősségi osztályon van, ezért én vettem A fel. kórházban? És hogy van az apám? Ó, persze, ahogy kimondtam, biztosan megijedt, de aggodalomra semmi ok, az apja jól van. Komolyan? Igen, tényleg jól van, semmi komoly, ne izguljon. Én már is megadom önnek a kórház címét.
Sinán doktor majd megőrül, komolyan felrobban. Ez az új kész katasztrófa. Bármi ez is ér, minden rosszul sül el. Én magam is láttam. Ott volt a kezében a kávé, ahogy a doki megfordult, az egészet ráöntötte. Mehetett átöltözni. Szóval a dokinak igaza van, mert reggel... Igen, reggel... Berzán vagyok. Berzán doktor, igen, főnök. Malik, 2 dolgot mondanék. Igen. Először is nem szeretem, ha pletykálnak. Igen. Főleg nem arról, aki fontos nekem. Másodszor, ha csak pletykálsz, ahelyett, hogy a munkádat végeznéd, lesznek következményei. Érthető? Teljesen világos volt. Jól van. Egyébként Nissan nagyon kedves lány. Egyszer még jó orvos lesz belőle. Csak hogy tudd. Én is nagyon megkedveltem. Miért tartasz fel még mindig engem? Nem látod, hogy nem érek rá? Munkára! Ahmed úr, a telefonja a zsebében van. Ne aggódjon, nem veszett el. A vérnyomás 135/80. Az nem rossz. Ez jelezhet hipertóniát, de ebben a korban ez normális. Ön dohányzik, Ahmed úr? Hát, néha rágyújtok, de nem sokat. Már sokszor mondtam, hogy szokjon le, de hiába. Tudja, Ahmed volt felesége volt a legjobb barátnőm. Mi? Nissan. Mi van? Meg is halt. A cigi miatt. Mindig nagy a szája, de kedves asszony. Úgy látom, már jobb a kedve. Ezek szerint enyhült a fájdalom? Igen, most már nem érzem, hogy fáj. Mi történt vele, doktor úr? Nos, a bélgáz miatt felfúvódott egy kissé, de semmi komoly. Vagyis nem szívroham volt. Nem, emiatt ne aggódjanak. Jó, hogy bejöttünk. Legalább megnézték a vérnyomásodat. Remélem most már leteszed a cigarettát. Hallottad? A doktor úr is ezt mondta. Rendben van, Szema, megígérem. Ahmed úr most infúziót kap. Körülbelül 45 perc, amíg lefolyik, de utána sokkal jobban érzi majd magát. Addig csak pihenjen, és jobbulást. Doktor úr, csak egy percre. Tessék. Szóval azt mondta, a vérnyomásom rendben. Igen. Nos, hát van az a pirula, amit testedzéshez használ az ember. Azt használhatom rendszeresen? Használhatja, de csak módjával. Rendben? Mármint nem is kell, csak érdeklődtem. Jól van. Értem. Kérnék még valamit? Kérem, ne mondják meg a lányomnak, hogy itt vagyok. Rólunk a lányom nem tudja, hogy mi együtt vagyunk. Felhívta a lányát, amikor bejöttek? Nem, dehogy. Szemán asszony? Hogy tudná meg Ahmed úr? Nézze, tőlünk a lánya biztosan nem tudja meg. Minden jót. Nissan. Mi az? Baj van? Nem, dehogy. Biztos? Ugyan, doki. Hiszen nem kell mindenből ügyet csinálni. Bélgáz felfúvódás volt a gond, Nissan. és... Igen, főnök? Beszélhetnénk odakint 4 szem közt, hm? Persze. Minden jót, megyek. Minden jót. Igen, én figyelek. Mondd ki őszintén, könnyebb lesz mindkettőnknek. Rendben. Elmondom. Hallgatlak. De ne légy nagyon dühös. Ezt nem ígérhetem. Jól van, akkor egy kicsit... Hol vagyunk? Óvodában? Jól van. Kicsit dühös vagyok. Na de most halljam, mi történt. Az történt, hogy tudod, hogy elmentem a betegnek ruháért a raktárba. Igen. Ahmed úr nadrágja pedig éppen a kezemben volt. Csörgött a telefonja, felvettem. Felvetted? Nem kellett volna? Miért veszed fel a beteg telefonját? Miért? Azt mondtad, kicsit leszel dühös, de kiabálsz velem. Nem kiabálok. Ingerült lettem, folytasd. Igen. Kivettem, megnéztem, a lánya hívta, ő kereste, én meggondoltam, felveszem, hogy ne aggódjon. Felvettem, és mondtam, az apja kórházban van, de nem kell aggódnia, semmi komoly. Mármint jól lesz. Megadtam a kórház címét, és most ide jön. Istenem, most segíts. Hogy jutott eszedbe, Nissan? Miért? Veled tesz valaki próbára, mint egy rossz karma? Ha? Hogy jutott eszedbe ilyet csinálni úgy, hogy meg sem kérdezed? Hogy tehetted? Hát épp ez az. Honnan tudhattam volna, hogy az úr azt mondja, ha lánya nem tudhatja meg? Aj, Nissan, te jó ég! Sinan? Mi történt megint? Tessék mondd el, Nissan, hogy mit tettél rajta? Szóval az történt, hogy én
Éppen a raktárba mentem, hogy ruhát vigyek a betegnek. Az apámhoz jöttem. És hogy hívják az apját? Ahmet Altinova. Ahmet? Ahmet Altinova. De még tehetünk valamit, már mint az úr még mindig bilincsben van, ott ül mellette az asszony, és pont most jött a lánya. Annyira figyelmes voltál, Nissan. Tényleg, ezt igazán köszönöm. Akkor gondoltad volna át, mielőtt felvetted a telefon, most nem lenne itt. Jól van, Igen, de jól van, a- nyugalom. Próbáljunk pozitívan állni a dologhoz. Sinan, Igen? te menj és próbáld megállítani a lányt. Jó? Mi van? Miért én menjek oda? Ő szúrta el. Jaj, ne kérem, ez az első napom itt. Mit tehetnék én, hogy Az megállítsam? első nap. Első nap, és már is a feje tetejére állt itt minden. Elmegy a Hihetetlen lány, vagy. most indul, menj már, menj. Malik, Igen, főnök? keres valamilyen fogót, aztán menj a 3-asba és vágd le azt a bilincset, jó? Bilincset? Ne kérdezősködj, nincs idő, menj és csináld. Allah, most nagyon ideges lettem. Hogy van az apám? Bemehetek hozzá? Nézze, mi korábban kellett volna hívnunk, igaza van, de aggodalomra nincs sok. Az apja jól van, most infúziót kap, de már jobb az állapota. De bemehetek hozzá? Nagyon szeretném látni. Természetesen, de most alszik, később bemehet hozzá, rendben? Addig is, amíg várakozik, megihatnánk egy kávét. Ha ragaszkodik hozzá? Ha szeretne, ragaszkodom hozzá. Na jöjjön. Ó, közben meg velem. Mindegy, nem érdekel. Itt vagyok. Mit akar? Itt van a lánya. Mi? Hogy? Mi az, Nem hogy itt tudom, van? kérem, én csak azt tudom, le kell ezt vágnom. Ha megengedik, csak egy Vágja. perc. Siessen, Igen, persze. Megoldom, hogyha egy kicsit széthúzzák a karjukat. Elbánok ezzel, ne aggódjon. Engedj csak óvatosan! Malik, mit csinálsz? Én csak vágok, Doki. Nem tudsz elvágni egy egyszerű bilincset? Na, engedj oda, vigyázz! Pardon. Menj innen! Doki, inkább fentről kellene. Ha fentről lenyomja, meg lesz. Elnézést kérek. Gyere ide! Gyere és folytasd! Hihetetlen, mi jöhet még? Majd én megoldom. Na hát, Dr. Sinan, még egy ilyen helyzetben is megnevetted. Bár ne itt találkoztunk volna. Hát, igen. A kórházban találkoztunk, de végül is nem a betegem. Akkor ez nem volna etikus, de maga a betegem, lánya, és így ki tudja, akár folytatódhat még az ismerkedésünk, hát? Igen, de gondolom nagyon sokat dolgozik. Igen, ez igaz. Valóban sokat dolgozom, de időnként azért akad szabad estém. Az jó. Dr. Sinan, Tessék, Nissan! Doki, hát én kérdezni akartam, mivel a mentorom is vagy, ezért gondoltam, hogy ezt megkérdezem. Mármint eltűnődtem azon, hogy a jövőben mi lesz a feladatom, mert én szeretek előre tervezni. Amikor Ahmet úr ilyen állapotban van, helyes az, hogy itt kávézgatsz lent a büfében? Milyen állapotban van? Azt mondta, hogy jól van az apám. Belén, kérem, várjon! Nézd, nem tudom, hogy ezt miért csináltad, te ezt nem úszod meg. Kisasszony! Te maradj itt! Belén! Ezt hogy úszom meg? Megvan, kész, elvágtam. Tegyék hátra. Lányom! Gyere! Jól vagy? Malik! Jól vagyok, persze. Most ébredtem fel. Pihentem. Nézze, Pelin, feleslegesen aggódott, az apjának nincs semmi baja, ahogy mondtam. Hála az égnek. És most hazaengedhetjük őt, de előbb még pihennie kell megtenni, hogy kint várakozik. Nem hagyom itt apát. Azért drága kislányom. Mit művel? Nissan, menj ki. Menj ki, nem akarlak itt látni többet. Menj! Azt add ide, és menj! Jó, de
Nissan? Mit akarsz tőlem? Szerinted? Elvenni tőled a stetoszkópot, menj! Pelin kisasszony. Az apjának pihenésre van szüksége. Megkérem, fáradjon ki. Lányom, nekem még pihennem kell. Most menj ki, nem sokára én is megyek. Jól van, apa, de ugye minden rendben. Igen, nagyon is. Szerencsére. Szema asszony, veszély elhárítva. Malik, szólj a Szuman nővérnek, hogy hozzon ruhát Szema asszonynak. Igen, Doki. Most valóban sikerült elhárítani a veszélyt. Szerencsére. Mármint mindannyiunk mázlia. Aj, Malik, én csak valami apróságot akartam tenni, de Sinán így is dühösen ordibált velem. Hát Sinán egy kicsit keményen bánt veled, az biztos. De ne izgulj, megoldódik. Mármint a Doki eléggé kiszámíthatatlan. Malik, a beteg rokona itt hagyta a telefonját, de már elment. Jól van, majd elintézem. Szerintem a lánya telefonja. Elnézést, lent vártam a büfében, de itt hagytam a számomat, és azon fognak hívni, ha apám felébredt, ugye? Igen, valóban azzal a számmal értesítjük, de nem tudtuk volna megtenni, ha nincs meg a telefonja. Ezt itt felejtette. De ez nem az én telefonom. Ez Szema néni telefonja. Pelin, drágám! Hála az égnek, jól van. Most tudtam meg, azonnal jöttem. Az hogy lehet? Nem voltál itt korábban? Nem. Drágám, amint megtudtam, jöttem. Akkor hogy került ide a telefonod? A telefon... Hogy került ide a telefonom? Pelin, én most... Megyek és megkérdezem apát. Pelin! Sinán engem ezért most biztosan kinyír. Malik, te edd meg az ebédemet. Majd megoldják. Apa, mit csinált itt veled ez a nő? Melyik nő? Hát, lányom, igen, hát én... És mi ez a bilincs? Tudod, Pelin... Ahmed! Valami történt az apámmal! Valami baj van! Jó van, hátra! Adjunk neki 300 mg atropint. Ahmed, mi van veled? Apa! Oxigént. Istenem! Apukám! Ezt tegyük fel. Apu! Istenem! Újra szabályos a szívverés. Jól van. Ó, hála az égnek. Apa, jól vagy? Igen, már jól van, ne aggódjon. Szép volt, újonc. Életet mentettél. Az EKG-t ellenőrizzétek fél óránként. Ha bármi baj van, azonnal szóljatok. Igen. Doki, főnök? Újra szabályos a Igen, szívverés. Szóval most, hogy kivívtam az elismerésed, nem szeretném azonnal elveszíteni, de elmondom, úgyis megtudnád, legalább tőlem tudd meg. Mondd csak. Mondom én. Szóval azon igyekeztünk, hogy Ahmed úr lánya ne tudja meg, milyen kapcsolat van Szema asszony és közte. Ezt tudod? Igen. Ő most tudta meg. Nem kérdezem, hogy miért, Nissan. Tényleg nem akarom tudni. Nézd, az látszik, hogy jó orvos vagy, mert a legtöbb kezdőorvos ilyen helyzetben nem tud úgy reagálni, ahogyan az előtte. De akkor miért vagy te ilyen? He? Mondd, miért viselkedsz így, Nissan? Miért? De most mit csináljak? Állandóan játszik velem a sors, nem én tehetek róla. Komolyan mondom, mindig ilyen helyzetbe kerülök. Srácok, ti ettetek már? Ebéd? De éhes vagyok. Van egy jó hely itt, a kórház mellett. Jól van. Igen, akkor én gyorsan hozom a táskámat és jövök. Ahmedékhez akarsz menni? Miért? Neked nem jön be? Nem, Ahmedékkel nincs semmi bajom.
Nissánt miért kellett elhívni? Annyira ügyetlen, biztos megint ránk borít valamit. Ugyan már, Sinán, nem értem, miért bántod ezt a lányt. Csak ebédelni megyünk. Jó legyen. Amúgy is lány, mi tehet? Csak tonhalsalátát, azt is öntet nélkül. Azt akarod mondani, hogy megfigyeled, mit teszik egy nő? Na. Tudod, elég jó az emberismeretem, és a nőkkel kapcsolatban soha nem tévedek. Jó az emberismereted. Én csodálok téged, komolyan. Jó napot, urak! Hogy vagy, Ahmed? Mi újság? Mit hozhatok? A szokásosat kérjük, Ahmed. Igen. És a kisasszonynak? Nissan. Isteni ragukat készít Ahmed felesége. Választhatsz bármit, biztosan nem eszel rosszat. Itt minden isteni, elhiheted. Mondja, van manti? Hogy ne lenne? Jó, akkor kérek egy nagy mantit, jó sok szószal meg olajjal, jól pakolja meg. Aha. Sally, 3 manti! Az egyikre sok szószt tegyél, dupla adag lesz. Mi az? Semmi. Sinannak kiváló az emberismerete. Murad, ne szívas már. Mondd, Ahmed, hogy van a fiad? Hála neked sokkal jobban. Ha már felépült, remélem el tudunk menni és meglátogatunk. Gyertek, már nagyon hiányzik. Üdvözlöm. Átadom. Szóval mi van vele? Nem érdekes, egy baleset otthon. Neked ez valami rejtett képességed? Ha? És ragadós? Bárki megkaphatja? Egy jelet kéne tenni rád, veszélyes. Ne gyere közelebb. Sinán. Te vagy a tanárom. Igen, Malik? Nem vagyok szolgálatban. Jól van, már is megyek. Mi történt? Szívrohamos beteg. Jól van, én is megyek. Nem kell, maradj csak, ebédeljetek, elintézem. Biztos? Igen. Ahmed, egy törölve. Rendben. Köszönjük, Ahmed. Jó étvágyat! Ez tényleg nagyon finom. Szóval olyan kis vadóc, de visszahozta az embert az életbe. Nem is számítottam volna rá. Szép volt. Tudod, én hidegvérű embernek tartom magam, de én se tudtam volna azt csinálni, amit ő. Nagyon értékelem. Ha ránézel, egy törékeny kislányt látsz. Aztán egyszer csak megmenti valakinek az életét. Malik! Mi van, anyám? Nem az anyád, Berzán. Igen, tudom. Azt hiszem, figyelmeztettelek, hogy csak plegykálsz, annak következményei lesznek. Igen, mondtad, de... Mondtam, ugye? De ez nem volt igazán pletyka. Én dicsérem Nissan doktort. Jókat mondtam a barátunknak. Milyen szép siker rögtön az első nap. Szép volt, nem igaz? Mondd meg. És ha megtehetném, én mindjárt Nobel-díjat adnék neki. Nobel-díjat mi? Nobel, hát. Malik, áld a szerencsédet. Jó kedvemben vagyok, ne kelljen még egyszer szólni, ha igen, megkínozlak, világos? Igen, főnök. A tányért nem eszed meg, ugye? Hozhatok még valamit, Doki? Köszönöm, Ahmed. Csak a számlát kérem. Ugyan már. Hogy engedném el te anélkül? Bátyám, mi nem ihatunk teát. Nehogy a végén megégessünk valamit. Ne törődjön vele, 2 teát kérünk. Nagyon jó. Az eredmények? Ahmed úr, a vizsgálati eredményei jók, de ahogy megbeszéltük, a cigarettát le kell tennie. Persze. Most már megjött az eszem. Rendben. Egy éjszakára megfigyelés alatt tartjuk. Holnap lesz még pár vizsgálat, utána hazamehet. Köszönöm szépen. Szeretnék mondani valamit, és elnézést, hogy így feltartom. Kérem. Először szeretnék köszönetet mondani ennek a gyönyörű lánynak. Ha ő nincs itt, én már nem lennék életben. Köszönöm. Nem szükséges megköszönnie, ez a munkánk, és
Egyébként épp elég zűrt okoztam magának. Nem, igazából még jól is alakult. Így legalább nincs titkolózás. Elmondtunk a lányomnak mindent. Nagyon megértő volt. Köszönöm. Csak legyél jól, nekem semmi más nem számít. Az én drága kislányom. Nem sokára esküvő lesz. Magukat is meghívjuk. Ó, de romantikus. Jól van. Hát akkor minden jót. És jó pihenést. Doktor úr, valamit el kell mondanom. Együtt van ezzel a lánnyal? Mi? Nissannal? Nem, honnan vette ezt Ahmed úr, dehogy Isten ments. Ugyan, mi is civakodtunk Szemával, és mi történt? Nem sokára megházasodunk. Nem tudni, hogy kit és hogyan talál meg a szerelem, doktor úr. Erre nem talál választ a vaskos orvosi könyvekben. Engem is az élet tanított rá. Csak egy jó tanács. Kösz. Köszönöm. Drága. Na, mi a helyzet, fiúk? Mit terveztek ma estére? Hát nekem ma este randim van. Ó! Jaj, nem már, ne röhög ki. A lányommal. Őt viszem el. Ez nagyon nehéz. Mármint neki, és neked is ugyanolyan nehéz. Nem is tudom. A legtöbb barátja szülei elváltak. Gondolom, majd ő is megszokja. Nem mi vagyunk az első elvált házaspár. És nektek mi a terv máram? Hát én feltett lábbal megnézem a meccset. Most semmi másra nem vágyom. El akarom felejteni ezt a napot, és elsősorban Nisant. Szirám. Jó, tudom, Berzán, nagyon tehetséges, de fárasztó. Ez világos, de túl keményen bántál ma vele. Mi az, mindketten a védőügyvédei lettetek? Na, menjünk. Halló? Szia, anya. Igen, jól vagyok. Nem, már itthon vagyok. Igen, hosszú nap volt. Épp most értem vissza a piacról. Most pakolom ki a cuccokat. Áó! Szemét, legalább bocsánatot kérnél. Hallod? Jó, figyelj, anya, később visszahívlak. Igen, anya, ne izgulj miattam. Jól vagyok, majd hívlak. Most fröcsköd le egy kocsi, ez van. Szerintem nem vicces. Szerintem vicces. De én nem nevetek. Hát, Isten igazságot tett. De várj már egy pillanat, nem segítenél felvinni a cuccokat? Hát, nem sajnáltál meg? Legyen. Tiszta kosz lett mindenem, nem hiszem Na, el. Csak ma reggel jöttem Isztambulba, és eddig csak bal szerencse ért. De mi jöhet még? Kimaradt volna valami? Szerintem nem. Akkor nem árt óvatosnak lenni. Hogy érted? Talán ez is az én hibám? Mindegy. Mostantól nem is gondolok erre. Hazamegyek, felteszem a lábam, berendezkedem, nézem egy kicsit a tévét, és arra gondolok, hogy ez meg sem történt velem. Remek. Nagyon köszönöm. Gondolom, túléled valahogy az éjszakát, nem? Persze. Jó ét! Neked is. Jaj, most meg hová tettem a kulcsomat? Tehát ez azt jelenti, hogy a vendégcsapatnak ezen a mérkőzésen feltétlenül győznie kell, és akkor megnyerik a bajnokságot. A vendégcsapat nagyon erős támadósával érkezett. Gyorsan csukd be az ajtót, jön!
Kerülj beljebb. Muszáj volt bejönnöm, mert követ engem. Követnek. Ne nyisd ki az ajtót, azonnal bejön. Na engedj, hadd intézzem el. Halára rémített. Nem kell rémüldözni, de ha megengednéd... Ne, én csak kinyitottam az ajtót, és a 8 szemével egyenesen rám nézett. Na várjunk egy kicsit. Te most miről beszélsz? Egy pókról. És elhangzott a sípszó. Egy pók van a lakásodban. Igen. Niszán, kifelé. Menj! Egy pók nem csinál semmit az emberrel. Tűnés, hadd pihenjek, menj! Nem, azt nem lehet, félek a pókoktól. A rettegés szükségtelen, Niszán, mit teszünk? Szembenézünk a félelmeinkkel, hogy legyőzzük, ugye? Menj! Tehát ez azt jelenti, hogy a vendégcsapatnak ezen a mérkőzésen felüldöznie kell, és akkor megnyerik a bajnokságot. A vendégcsapat nagyon erős támadóság. Gyorsan csukd az ajtót, jön! Kerülj beljebb. Muszáj volt bejönnöm, mert követ engem. Követnek. Ne nyisd ki az ajtót, azonnal bejön, azonnal. Na engedj, hadd intézzem el. Nem, halára rémített. Nem kell rémüldözni, de ha megengednéd... Én csak kinyitottam az ajtót, és a 8 szemével egyenesen rám nézett. Na várjunk egy kicsit. Te most miről beszélsz? És elhangzott a sípszó. Érdekes mérkőzést láthatunk majd. Egy pókról. Egy pók van a lakásodban. Igen. Niszán, kifelé. Menj! Egy pók nem csinál semmit az emberrel. Tűnés, hadd pihenjek, menj! Nem, azt nem lehet. Félek a pókoktól. A rettegés szükségtelen, Niszán. Mit teszünk? Szembenézünk a félelmeinkkel, hogy legyőzzük, ugye? Menj! Na menj! De még ma. Még hogy egy pók. Kerim hirtelen megindult előre. Szépen vezeti a labdát elő. Kerim gólhelyzetben van. Ez az Kerim. Kapura lő. Rúgd! Rúgd! Istenem! Kerim, mit tettél? Valaki most biztosan szívrohamot kapott. Mit műveltél velünk, Kerim? Niszán. Ott volt előtte a labda, és kihagyta ezt a helyet. Mi van? Mi van? Ilyen még nem fordult elő vele. Igen? Ezt nem fogod elhinni, de... Nem, drágám, én elhiszem, hogy neked mindened megvan. Jól van. Szóval én a telefonról, vagyis a netről felhívtam egy embert, egy bogárírtót. Szuper. Csak hogy nem tud csak holnap ide jönni. És mi az, ami hihetetlen? Igen, igaz, mindjárt odaérek ehhez a Jó, részhez. tedd azt minél előbb. Tudod, mire gondoltam? Arra, hogy ha a kanapén összekucorodnék és itt aludnék ma, az nagy gond lenne. Az. Igen, nagy gond lenne. Komolyan az. Igen, komolyan. Jó, de nem sajnálsz meg. Na gyere. Viszont 2 feltételem van. Világos? Először is nem forgatod fel a lakásomat. Másodszor csendben maradsz, mert én meccset nézek. Rendben? Világos volt? Igen. Komolyan mondom, nagyon hálás vagyok ezért. Én olyan csendes leszek, mint egy kis egér. Egy pisztelés sem hallasz. Persze. Igen, drágám, hogy? És bedobás következik a hazai csapatnak. Ismét Kerimnél van a labda. Tovább passzolja. Na, Újra bedobás. ott akarsz állni? Ülj le! Hát, megígértem, hogy nem forgatom fel a lakásodat, de már eleve nem olyan tiszta. Jaj, nem. Én nem ezt akartam mondani. Hogy is mondjam. Olyan vagyok, mint egy ázott ürge. Nem tudsz adni ruhát?
De tudok adni. Hogy ne lenne? Van. Istenem, mit követtem el, hogy ezt érdemlem? Mit követtem el? Milyen színű a zsiráf? Lila. De a zsiráf nem is lila, apa. Mi festjük meg a zsiráfot. Miért nem lehetne akkor éppen lila? Hm? Szerintem is. Akkor fest. Lajda anyukája és apukája elváltak. Igazán? Szó, menjünk aludni. Nem maradhatok fent még egy kicsit? Egy kicsit? Jól van, rendben. Újabb helyzet, amit Kerim kihagyott. Na, gyerünk! Zsinórban a negyedik. Mi történik? Most megy a kupa meccs. Ezt majdnem kihagytam. Adj rá hangot gyorsan. Mi van? Most leülsz és nézed velem a meccset. Igen, de tudod, mostanában ez a Kerim kezd igazán feldühíteni engem. A Pali már nem ura saját lábának. Ha én lennék az orvosa, akkor én már rendbe hoztam volna, de hát mindegy. Igazad van, Nissan. Már nem ura a lábának. Hát, szóval én azért, mert nagyon elfáradtam. De most ez a Kerim, a fiú, olyan jól játszott Németországban, mire visszajött, már elfelejtette, amit tud. A világ pénzét megkapta, visszajött, elbuliszta, és bum! Nem. Te, az tök jó, hogy a foci ennyire érdekel, de a chipset egyedül falott fel. Azt hiszed, nem látom? Színán, könyörgök, számolod, mennyit tettem? Jaj, nem tudok olyan gyorsan számolni. Jól van. De ismerd el, hogy gyorsabban eszed, mint az átlag. És utána a szörnyetegek nem ijesztgették többé az embereket, hanem megnevettették. És onnantól fogva nem voltak többé szörnyetegek. És ezzel a mesének vége. De az elején miért ijesztgették az embereket? A nevetés sokkal viccesebb. Nem olyan rémisztő. Igazán? Elolvasom még egyszer? Igen. Majd holnap. Most már ideje aludni. De nem lehetne még egyet? Igen, de engem hirtelen úgy elnyomott az álom. Nem olvasunk, már alszunk, mert a lányok, akik alszanak, gyorsan felnőnek, és utána, ha megnőttek, megírhatják a saját meséjüket. Jól van, alszom. Ügyes vagy, kislányom. Apa! Igen, kicsim? Itt akarok maradni. Itt lehetsz, amikor csak szeretnél. Nem úgy, mindig. Kicsikém, nagyon szeretlek. Ne izgulj, sokszor leszünk együtt. És anyának is nagyon hiányzol. Ő is látni akar téged. De időnként itt leszel nálam. És eljössz, amikor látni szeretnélek? Amikor csak szeretnéd. Megígéred? Igen. Jó, akkor már alszom. Az esküvő után ellátogatunk a környező falvakba, és megkóstoljuk a csodálatos ételeiket. Innen már könnyedén eljutunk az első faluba. Jaj, ne. Hagyjuk ezt, mindjárt elérem.
Ó, isteni illatokat érezni a konyhából. Igen, most már nem sokára ott vagyunk a konyhában. Ajvacsink, egyik legnagyobb vonzereje itt van a csodálatos látkép. Ez az. Doki, Hát, én nagyon sajnálom, elaludtam. hát igen, akkor most menjünk aludni. Ha? Vagyis, Doki, Mi az, Nissan? nem adnál nekem egy tiszta lepedőt, vagy valami ilyesmit? Tényleg kell? Hát, igen, az jó lenne. Jól van. Rendben. Hopp. Kész is van. Istenem. Az első nap után én is így aludtam. Nissan, Ha? ne a falat támazd. Kész az ágyad. Mire való? Az ajtófélfán nem alszunk, hanem itt, ugye? De gyere. Feküdj le, gyere. Hé, most mit csinálsz? Bekapcsolom a tévét. De miért? Csöndben nem tudok elaludni. Ezt értem, de én zajban nem tudok elaludni. És mivel ez itt az én lakásom, az én szabályaim játszanak. Jó éjszakát! Mi van már? Nissan. Mi van megint kora reggel? Halálra rémisztettél engem. Neked elment az eszed. Hány óra van? Kértem én tőled reggelit? Én csak aludni akarok. Felfogtad, Nissan, én nem akarok más, csak aludni. De én elugrottam a kocsival reggelit venni. Mert a hűtő teljesen üres volt. Reggelit akartam csinálni neked, azért, hogy megköszönjem. Nissan, figyelj, ezt nem kell megköszönnöd. Megegyeztünk. Köszönöm, hogy reggelivel készültél, de én nem akarok reggelizni, csak aludni. Úgyhogy én most visszafekszem. Ne ébresz fel a donolászással, jó? Halkan énekelhetek? Ne énekelj! Jól van. Jó, akkor reggelizzünk. A telefonom állandóan be van kapcsolva. Ha nem tudsz elérni, visszahívlak. Mindenképpen jelentkezem. Rendben, Murat, emiatt ne aggódj. Hát te miért lógatod az orrod? Nem lehet, hogy ma itthon maradsz. Drágám. Gyere, figyelj rám, nézz rám. Most el kell mennem dolgozni, oké? De este itthon leszek, és meglepetésem is lesz. Elviszlek téged egy jelmezbálba. Mi? Jelmezbálba viszel? Igen. Komolyan mondod? Teljesen. És milyen jelmezt választasz? Hercegnő leszel? Igen, hercegnő leszek. Igen, hercegnő. Nagyon kell. Szirán! Hallasz?
Mi van? Hát, nekem van egy kis gondom. Tényleg? Biztos, hogy csak egy gondod? Több is, de ez nagyon sürgős. Nézzám, még zuhanyozom. Hagyd már békén, egy percet adj, legalább annyit várj. Igen, de most az a helyzet, hogy nekem most nagyon kell pisilnem. Már még. Nem tudok várni. És hallom, hogy bent csobog a víz, nem tudok tovább várni. Jól van. Jól van, megyek. Egy perc. Te Nissan, nézd. Azt mondogatom, olyan kedves lány reggelit csinált nekem. Milyen aranyos, hogy tud ilyen gyorsan felhúzni, de akármit is csinálsz, az egy perc alatt felidegesít. Ilyen gyorsan írtsák ki a pókjaidat. Világos? Már itt van, fent a lakásban. Menj. Megyek. Menj. Jó napot! Jó napot. Hogy hívják? Ayla. Na és magát? Engem? Berzán. Bejelentkezett már? Nincs a neve a listán. Be kell jelentkeznem. Nem intézhetem el később. Jó, rendben. És mi a panasza? Szörnyen fáj a fejem. Nem gyakran, időnként, és elkezdett fájni a hasam is. Értem. Előbb nézzük a fejfájást. Pontosan hol érez fájdalmat? Először a nyakamban, utána már lejjebb is érzem. Értem. És a hasfájás gyakran előfordul? Időnként. Nem stresszes a munkája? Előfordul, hogy nehezebben alszik. A fej- és hasfájás oka is lehet a stressz. Igen, elég stresszes a munkám. Ugyanakkor én nagyon élvezem. Ettől olyan bonyolult. Értem. Felírok egy fájdalomcsillapítót, ezt beveheti. És próbálja meg oldani a feszültséget. Hogy érti? Nem is végez semmilyen vizsgálatot? Nem küld el MR-re? Most nem szükséges. Ha nem szűnik meg a fájdalom, jöjjön vissza. Egyébként mivel foglalkozik? Én? Orvos vagyok. Épp magát kerestem. Megismerkedt? Még csak most ismerkedünk. Miért kellene? Elnézést, kezdjük az elején. Ayla doktornő mostantól nálunk dolgozik. Ő Berzán. Nagyon örülök. Azt hiszem, nincs humorérzéke. Mit tett vele? Semmit. Jöjjön, gyorsan körbevezetem. Legalább a kórházban szétválnak útjaink, és kitisztul a fejem. És figyelj, az isztambuli forgalomban nem árt, ha észnél vagy. Jaj, hányszor mondod még el? Megesik az ilyesmi, ilyen az emberi természet. Olyan zsíbes vagy. Igen, hála neked. Nissan, és kérlek, ma ne törd össze a kocsimat. Mi az? Talán nem indul? Nem. Indul az, de inkább kockáztatom az életemet. Ha? Nissan, gyerünk, indítsd az autót, és kérlek, ne beszélj. Dehogy. Egy másodperccel. Vigyázz a kocsimra! Tudom.
És az orvosi pihenő pedig itt van a folyósó végén. Ó, Ayla, gyere csak! Bemutatom az ápolóinkat. Asuman és Malik. Asuman nővér és Malik. Ő a nővérek őrangyala, ő pedig a recepció leg. Nem kell eltúlozni. Igen. Én most a gondjaikra bízlak, nekem van egy kis dolgom. Később folytatjuk a túrát. Rendben, köszönöm. Rátok bízom. Nyugodtan. Jó reggelt. Jó reggelt. Jó reggelt, doktornő. Hagyjuk a formaságokat. Olyan öregnek érzem magam tőle. Csak nyugodtan, lazán. De hát csak most ismertük meg, mégis hogyan szólítanánk? Te jó ég. Jó rátok ijesztettek itt az orvosok. Nyugodtan tegeződhetünk, semmi gond. Jó reggelt mindenkinek. Jó reggelt, Doki. Ayla kisasszonya, válthatnék magával pár szót? Persze. Rendben. Jöjjön. Ne szólítsatok doktornőnek, megegyeztünk. Na, puszi. Milyen furcsa ez a nő? Puszit dobott nekünk? Hogy képzeled azt, hogy így játszol egy orvos idejével? Hogy ne is említsem, mennyire nem etikus. Ugyan, ne legyél már ennyire dühös. Nem lettem dühös. De én- látom, hogy dühös lettél. Nem jó, hogyha folyton feszültség van. Lazíts már, nem kell mindenért aggódni. Szórakoztunk, jót nevettünk, vége. A sok stresszbeteg ezt tudod? Akkor majd később. Hát ezt nem hiszem el. Ez a Nem nő- jöttök ki? Nem mondhatnám. Egészen más stílusa van, másfajta személyiség. Hát Ayla, az a természet. Ahogy mondtad, más ember. De az egyik legjobb orvos, akit ismerek. De figyelj, ha találkozik Sinánnal, akkor aztán robban a bomba. Miért? Majd meglátod. Hát, Doki, tudom, hogy egy kicsit összepréselődtél, látom én, de hát ez van. Mit csináljak? A bogár kicsiknek meg fakíroknak való. Kis cuki, de nagyon megbízható autó. Ne tévesszem meg a megjelenés. Ah! Barátom, hogy lehet így kihajtani? Nézd! Az ember balra és jobbra néz, ha kereszteződéshez ér. Istenem, honnan szerezte a jogsiját, ha? Menjen és adja vissza, gyerünk, hála nekem, egy csomó életet mentettem meg. És maga hol tanult vezetni? Üljön vissza! Nem ülök vissza. Hogy akar rávenni? A török nők is vezethetnek autót, nem egyedül megy az utcán, ha? Csak megy, mint a tank. Balhét kavar kora reggel! Üljön vissza! Nem megyek. Én ugyan nem megyek. Mit akar csinálni? Üljön vissza és menjen már! Én ültessen be! Hogy mit akar? Mit akar? Beültet? Mit jelentsen Nissan, ez? állj le! Hogy beszélhet így vele? Ha? Mert ha nem megy el, mit csinál? Félreérted, barátom. Én nem vagyok a maga barátja, legyen esze, vagy én intézem el ezt az ügyet. Nézze, uram, ne húzza fel magát, csak beszélgettünk, de vége. Na jól van, menjen! Induljon! Jól van, megyek már. Miért kell ordítozni az emberrel? Menjen, ne beszéljen annyit! És még mindig mutogat. Na menjen! Erre igazán nem volt szükség. Már épp bocsánatot kért volna. Biztos? Hát, ne beszéljünk róla többet. Akkor megyünk? Háromszor mentél át a piroson, 4-5 kátyú, és 1-2 évet elloptunk néhány ember életéből, de azt megjegyezném, hogy egy szót se szóltam az én életemről. De olyan durva volt, nagyon durva. Közölte, hogy milyen rosszul vezetek, egyszerűen nem hagyhattam szó nélkül, amiket mondott. Azt én is mondtam, hogy maradt éppen a kocsid az isztambuli forgalomban. De ezt hagyjuk. Egyáltalán te hogy maradtál eddig életben? Az életed egy merő akció. Mindenkinek megvan a titka. Egyébként a lényeg, hogy eddig életben maradtam, sőt. Meglepetés! Térj magadhoz, kölyök! Nővérkém. Te meg, hogy kerülsz ide? Na nem áll. Szervusz! Szervusz! Na.
Oh, mi van? Miért hallgatott el mindenki? Eléggé megleptél. Miért nem szóltál ide, mielőtt jössz? Mondtam neked, hogy meglepetés. Kolyok! Jöjjök, mintha 10 évvel lennél idősebb, pedig csak 2 év van köztünk. Egyébként van számodra még egy meglepetésem? Mi az? Hogy a te lakásodba költözöm. Oh. Szóval másoltasz nekem kulcsot, ugye? Dr. Sinán, a betege a kezelőben várja. Rendben. Nissan. Jó munkát, Nissan. Igen. Én is megyek. Megnézem a betegeimet. Jó munkát. De éhes vagyok, Már apa. egy fél adagot megettél. Hogy lehetsz még De éhes mindig? vagyok. Jó napot, doktor úr. De hát, fiatalember, mi a neved? Kutaj. Kutaj. Hányás, szédülés. Jól tudom? Igen, magas láza is volt, reszketett is, és nem akar felkelni, aggódom. Maga az apja? Igen, az apja. Aikut vagyok. Aikut Hildén. Jó napot, Aikut úr. Ő Aikut és maga Kutály. Na hát, magának micsoda humora van. Mármint én csak oldani akartam a feszültséget. Kora reggel óta éhes vagyok. Én már mindjárt éhen halok. Éhes vagy? Hozok neked enni, ha akarod. Mit szeretnél? A dönert szeretem, meg tulumbát szeretnék, aztán egy baklavát, és utána meg... Sajnálom, pajtás, de még várnod kell egy kicsit. Rendben? Még el kell végeznünk egy pár vizsgálatot. De én nagyon éhes vagyok. Megértem, hogy ez bosszantó, de még várnod kell. Miről beszéled? Apa, mondj már neki valamit. Kutály. Persze, igen, a fiú éhes, az szörnyű érzés. Én is ismerem. Nissan, kérlek, kérdés nélkül ne szólj hozzá. Bocsi. Rendben? Te meg nyugodj meg. Ha? Mondja, hány éves fiam? 32 vagyok, majdnem 33. Nős ember? Nem, nincs feleségem. De maga igazán jóképű fiatalember, a maga korában kell házasodni, nősüljön meg. Rendben. A légzésében nincs semmi probléma. De én nem is mondtam, hogy a légzésemmel van baj. Akkor milyen problémával jött? Fiam, nekem szörnyen hasogat a hátam. Mind a két oldalon szörnyű fájdalmam van. Bármit csinálok, nem múlik. Rendben. Kérem, feküdjön a hátára, és megnézem. Jaj, fiam, én hogyha hozzám érnek, én nagyon csiklandos vagyok. Majd vigyázok, ne aggódjon. Feküdjek le? Hogy feküdjek le? Jöjjön. Jó. Jól van, fiam, de ha csiklandoz, nevetni fogok. Kezdhetjük. Oké. Igen, kezdjük. Én mondtam magának, hogy csiklandos vagyok. De meg kell vizsgálnom, különben nehéz segíteni. Jó, majd visszafogom magam. Biztos? Igen. Kezdhetem? Igen. Jól van. És már kész is vagyunk. Nagyon bátor vagy. Láttam már olyat, hogy valaki elsírta magát. De te igazán bátor vagy. Olyan, mint az apja. Mi aztán tudjuk, hogy kell viselkedni egy gyönyörű nő előtt. Hasonlítunk, ugye? Hát egy kicsit. Igazából nem nagyon. Tudja, eltűnődtem, hány gyereke van, mert jól megtalálta a hangot Kutályjal, és ez elég ritka dolog. Nem, nekem még nincs gyerekem. Tényleg? Hát akkor a férje igazán szerencsés ember, mert szerintem maga csodálatos anya lesz. Nagyon köszönöm, de egyedül vagyok. Igazán? Én is. Elnézést. Ha befejezte a flörtölést, tovább mehetnénk. Oké, udvariatlan vagy, mert szerintem Aikut úrnak ez nem állt szándékában. Ez biztos, Nissan?
Megbocsásson, doktor úr, de mondani akar valamit? Mint ha most célozgatna. Én nem célozgattam, csak kértem, hogy ne hajtson rá a doktornőre. Nézze, doktor úr, eddig én tisztességesen bántam önnel, és fordítva is elvárom ugyanezt. Különben sajnos élnem kell a jogaimmal. Élnie kell a jogaival? És pontosan milyen jogokra Kérlek, jól van, oké. Szóval egy pillanatra, ha visszatérnénk a problémához, vagyis Kutály állapotához, vizsgáljuk meg, oké? Rendben? Kutály? Kutály? Hol van Kutály? Kutály? Hol van Miattam most Kutály? elszökött ez a gyerek. Hogy miattam szökött meg? Igen, mert flörtölés közben nem értél rá figyelni. Ide hallgass, belemásztál a pasi arcába, Nézzám, és... kérlek, nem akarok veszekedni veled. Vita helyett segítsenek megkeresni a fiamat. Kutály! Kutály! Asszonyom, kérem, engedje el a kezemet. Különben nem tudom megvizsgálni. Asszonyom... Egyszer már megjártam, most nem akarom. Emeljen fel. Rendben. Jaj, emeljen! Tessék, doktornő. Ne jelj hivatalosan, jó az Ayla. Ha most nem érsz rá, visszajövök. Most végeztünk, mondd. Mivel végeztünk, fiam, hiszen még meg se vizsgált rendesen. Nem, maga mondta, hogy nem akarja a vizsgálatot. Persze, hogy nem akarom, nem tud meggyőzni. De meg se próbálta. Maga az orvos tegye a dolgát. Nézze, valószínűleg porckorong sérve van, de meg kell vizsgálnom, hogy biztosan tudjam. Porckorong-sérv, honnan tudja, hogy az van? Hiszen még meg se vizsgált. Mert nem hagyja, asszonyom, azért. Doktor úr, Igen, doktornő? ha megengeded, én is megvizsgálnám a hölgyet. Tessék. Fel tudja emelni előre a karját? Most megérintem az oldalát, felkészül? Igen. Korábban miért nem mondta, hogy csiklandós? Jól megtankolták most, nem? Igen, de nem tudom, ki bír megenni ennyi ételt. Na ki? Szétosztják a szomszédok. Különben nem tudnák megenni. Igazad van. Kutály, hol vagy? Kutály, gyere elő, ha most azonnal előbújsz, veszek neked egy óriási dönert. A börek jobb, mint a döner. Ezt se tudja. Kutály! A pasi nyíltan kikezdett felette, meg észre sem veszed, mi? Doki, nekem ez tényleg nem tűnt fel. Egyébként azt hittem, hogy simán udvariaskodik. Nissan, ne védd nekem azt a pasit, nem akarok erről vitatkozni. Neked kellett volna vigyázni rá. Megvan a gyerek? Nincs. Ez is az én hibám? Igen, a te hibád, mert elrontasz mindent, amihez hozzáérsz. Asszonyom, érez még fájdalmat? Hát én nem tudom, mit csinál, de nagyon jó érzés volt, Allah áldja meg. Maga sokkal jobban ért hozzá, mint ő. Nem hiszem, asszonyom. Berzán doktor kiváló orvos. Talán maga a tanára? Ugyan, de hogy micsoda ötlet. Most már felkelhet, asszonyom. És mit gondol, doktornő? Valószínűsíthető, hogy porckorong sérvről van szó? Nem értek egyet. Hogy? Én mást gondolok. Szerintem a veséje érintett, esetleg vesedaganat. Mozgásra erősödik a fájdalom. Szerintem porckorong. Lehetséges. De a fájdalom nem sugárzik a csípőtől a lábak felé. A szenzomotoros tünet nem érzékelhető a végtagban. Tehát nem porckorong. Szerintem viszont az. Na elég. Döntsék már el. Mégis mi bajom van? Dr. Ayla, a betege már várja. A helyedben vizelet és vesevizsgálatot kérnék. De a te beteged, a tiéd a döntés. Jó munkát. És minden jót. Minden jó, drágam. Ez a nő nagyon okos, hm? Hallgasson rá. Igaza van. Köszönöm. Malik? Igen, Rocky? Előkerült a gyerek? Nem, Sinán és Nissan még mindig keresik.
Még egyszer be kéne mondani. Már is, Doki. Kedves kutály, ha most hallasz... Hang... Ott van, ő az! Mari, kapd Kutály! el! Ott! Kutály! Kutály meg kölyök! Niszán! Kutály! Állj meg kölyök! Gyere ide! Kutály! Állj meg! Kutály! Kutály? Igen, Kutály. Ezt élvezted, ugye? Nem értelek. A kezelőben. Megaláztál mindenki előtt. Én csak segíteni akartam neked. Már megint ilyen vagy, miért nem mosolyogsz? Pedig biztosan nagyon szép a mosolyog. Hagyd a mosolygást. Hogy beszélhetsz velem így egy beteg előtt? Ezek után hogy bízik meg bennem? Ezek után hogy fog hinni nekem? Igazad van, a bizalom tényleg fontos. Azt is tudtam, hogy ez fog történni. Tudtam, hogy reagálsz majd. De mégis De mégis mi? nem viseltem volna el, ha hazaküldöd egy fájdalomcsillapítóval. Ez az alapelve. A nőnek porckorong sérve van. Ebben tévedsz, és ha valaha lett volna sérve, te is pontosan tudnád. Honnan tudod, hogy még soha nem volt sérvem? Mert elég jó formában vagy. És feltételezem, rendszeresen sportolsz, egészségesen eszel, de nekem volt már sérvem, és tudom, hogy ez milyen fájdalom. A betegednek nincs sérve. Biztos vagy benne? 97%. Azt mondja 97%. És akarsz fogadni? Jól van. Jól van. A vesztes vállalja a győztes műszakjait egy hétig. Talán legyen 2 hétig. Oké. Utoljára kérdezem, rendben? Igen. Akkor kezed fel. Nincs itt. Így sincs. Na, Niszán. Most mérges vagy, de jól mulattunk. Jól mulattunk. Mi nem szórakozni jöttünk, Niszán. Igen, azt tudom, de... Gyere, nézzük meg itt is. Kutály! Kutály! Elnézést! Itt vagyunk a szobában, kinyitná? Nem nyitom ki, hagyjanak, ne kövessenek már tovább! Kutály! Már látod? Egy kis kölyök szórakozik velünk. Ez óriási. Hát úgy néz ki, hogy itt ragadtunk mi. És itt nincs világítás. Itt sötét van, én félek a sötétben. Niszán, várj, mit csinálsz? Várj! Én Nyugodj félek már a meg. sötétben. Várj, nyugodj meg egy pillanat. És ezt... Így jó? Nincs sötét. Hát, jól van, jó lesz ez így. Nem olyan romantikus, mint a gyertya, de az nem baj. Romantikus. Nem értem. Itt miért nincs térerő? Istenem! Mi van, Berzán? Semmi. Idegesnek látszol. Most tényleg mi van? Mi lenne? Állj le. Már megint felhúzott. Bejött a vizsgálóba és közölte, hogy rossz a diagnózis. Ráadásul a beteg előtt. Hogy bízol a beteg bennem? Ha van egy ötleted, félrehívsz és elmondod. Ennyi. Ebben igazad van, egyetértünk. De hát Ayla ilyen. Mármint néha tényleg idegesítő. Máskor meg úgy megnevetted, hogy még a könnyed is kicsordul. De tény, hogy nagyon okos. Én még nem láttam, hogy hibázott volna. Ezt meg hogy érted? Úgy, hogy nem árt, ha újra átgondolod, amit mondott. Ez a nő nem hibázik. Vagyis bennem nem bízol meg, Murat? Mennyi ideje vagyok itt, és nem hibáztam. Egyszer mindennek eljön az ideje. Ez a tiéd? Nem kérem. Akkor hadd igyam meg, majd később csinálsz még egyet.
Édes Istenem, most adj nekem türelmet. Nézd, ha nem hallgatsz rám, nagy hibát követsz el. De te nem hallgatsz rám. Istenem, most segíts! Miért szórakozol vele ennyit? Roppant szórakoztató. Igen, Szule? Igen, egy pillanat, tartsd. Nem értem, miért nincs térerő. Hát nincs és kész. Te hogy tudsz ennyire nyugodt lenni? Ha? Mit csináljak? Semmit, Niszán, csak ülj. Van itt valaki? Málik! Ha-hó, bezártak ide minket! Miért Mit kellett mondtam? ellenem hangolni a lányomat? Milyen Nem akarsz bosszút? bosszútálni Az rajta? én lányom is. Miért akarnám ellenet De igen, hangolni? tudom, hogy erről van szó. Kérlek, Megtetted. nagyon kérlek, könyörgök, nézd! Pontosan tudom, hogy mi jár a fejedben, Meghallgatnál? uram. Kérlek, Szút, hagyd Te ki a nem kettőnk beszélted a vitájából, gyerekeidet, rendben? És most már mindenképp ott Halló? akar maradni veled. Halló? Hallasz engem? Figyelj, itt alig van térerő, majd később Nem, visszahívlak. uram, ezt most beszéljük meg. Én most leteszem, Szúle. Azt mondtam, nem. Istenem! Nincs ott senki? Sinan? Niszán? Mit kerestek ti itt? Ez Kutály műve. A kölyök behúzott minket a csőbe. Ránk zárta az ajtót. Kutály. Igen, Kutály. Csőbe húzott titeket. Mármint egy kisfiú, két felnőtt orvost. Igen, ezt át kellene nézni. Málik? Igen, Doki? Van már valami hír a gyerekről? Nem, még nem találtuk meg. Hallom, bezárta magukat. Murát doktor mondta. Ez vicces? Hát én jót nevettem. De ne húzza fel magát, Doki. Csak egy kölyök, egy kicsit játszik velünk. Valahol itt van a kórházban. Beszéltünk az apjával. Keressük, majd meg lesz. Ne idegeskedjen. Én nyugodt vagyok. De Niszán még aggódik. Niszán, azonnal menj és keresd meg azt a gyereket, jó? Már régóta eltűnt. Menj. Na de... Nincs semmi, de indulj. Na menj. Szirán? Igen, a nővérem. Már el is felejtettem. Murát mondta, hogy bezártak titeket. Murat jól csinálja. Olyan, mint egy kétlábon járó pletykafészek. Na, mi volt? Mondjátok már. Hagyj már. Elvesztettünk egy gyereket a kórházban. Már reggel óta keressük. És persze Niszán miatt van. Miért? Mert ő csak a pasira figyelt, aki flörtölt vele. Az úr egyébként a gyerek apja. Ez elég bonyolult. Nem egészen így volt. Sinán, mármint Dr. Sinán beszélgetett az úrral, és a gyerek közben észrevétlenül elment, megszökött. Vagyis gyakorlatilag nem az én hibám. Niszán, Ha? menj. Gyerünk, keresd. Jó, megyek. Ez egy igazi romantikus kaland. Ti ketten igazán jól mutattok együtt, mint egy romantikus filmben. Jaj, hagyd már. Mi lenne a címe? Életem átka. Igazi átok. Egyébként ma fogadtam Perszánnal, és ha én nyerek, és persze, hogy én nyerek, ő viszi a műszakomat 2 hétig. Milyen fogadás? Kivárom, hogy én nyerjek, aztán elmondom. Ne izgulj! Hajlá! Málik? Igen, Doki? Megjöttek a gyerekvizsgálati eredményei? Igen, már is nézem. Ha már őt nem találjuk, tudjuk meg, hogy mi a baja. Arszumán nővér. Doktornő? Miben egyeztünk meg? Ájlá, és hagyjuk a magázódást. Igen? Köszönöm szépen. Kinek az eredménye van most nálad? Berzán doktoré. Vagyis Ássia asszony eredménye. Hadd néztem. Nyugodj már ki! A
vizsgálati eredmény. Nézzük. Én is megnézhetném? Nem. Pedig már megnéztem. Mondja már, doktor úr, mi bajom van? Igen, doktor úr. Hadd tudja meg a beteg, hogy mi a baja. Igen, asszonyom. Úgy tűnik, hogy tévedtem. Az ultrahang szerint egy vesekő látszik az érintett területen. Elvégzem még pár vizsgálatot, és átküldöm az urológiára. Asszumán? Szóval, tessék, itt van a jövő heti beosztásom. Jó munkát! Drágám, kérlek értsd meg. Én csak segíteni akarok neked. Tudod, az automatába pénz kell. A pénz pedig itt van. Gyere, válasz. Melyiket szeretnéd? Azt kérem. Tehát a 22-es. Igen. Remek. A helyedben én is a 22-est kértem volna. Hopp! Nem olyan egyszerű. Jól figyelj rám. Neked adom ezt a csokit. De van egy feltételem. Mi? Te visszajössz velem az apádhoz. Nézz ide. Nagyon finom. Mogyoros. És teljes krém a tölteléke. Olyan édes. Olvad a szájban. Az a sokféle íz. Ha? Na, mit szólsz? Jól van, rendben. Kudaj, ne! Nissan, mit művelsz itt? Megtaláltam a fiút, és rávettem egy csokival, hogy visszajöjjön az apjához. Rávetted. Ah, A gyerek lisztérzékeny. Istenem, most adj türelmet. de honnan tudhattam volna? Nissan. Kudaj, nincs nagy baj. Ha? Gyere, gyere, tedd le a csokit. Tessék, fogd. Jól van. Jól van. Gyere, semmi baj. Semmi baj. A vizsgálatokból kiderült, hogy mi a gond. Lisztérzékenység. Bizonyos ételekre érzékenyebben reagál. Most beszélnie kell egy dietetikussal. Ott természetesen adnak egy részletes tájékoztatót, de mondok pár példát. Tilos minden készétel, szószok, sült krumpli, és sajnos szinte minden édesség. Ha továbbra is ugyanúgy eszi ezeket, akkor sajnos a hányás és a hasmenés is folytatódik. Pont ő. Nem lesz könnyű. Nincs más út. Egyébként el kell ismernem valamit. A fiam megizasztat minket. Jobbulást. Köszönjük. Minden jót. Nézzem, milyen napod volt? Tetszik a kórház? Hát, egy kicsit kalandos volt, de megoldottuk. Megoldottuk, persze. Nissan jól csinálta. Mondtad, milyen kezdő voltál? Elmondtad neki? Berzán. Mi az? Ez? Egy növény, ami Indiában terem. Teát főznek belőle. Kiváló antioxidáns. Nehéz rátalálni. Szerencsém van. Legális? Ó, de vicces. Mind dőlünk a nevetéstől. Én nevettem. Valójában nekem is van egy vicces sztorim. Ma nagyon jó napom volt, mert 2 hétre átadtam neki a műszakjaimat. Ja, igen, tényleg mondtál valamit. Mi is történt? Van kedved elmondani, Berzán? Nem akarom. Jó, akkor elmondom én. Berzánnal volt egy fogadásunk egy esettel kapcsolatban. Persze az én diagnózisom volt a helyes, ezért Berzán 2 hétig átveszi a műszakjaimat. Szóval mindenki készen áll a ma estére? Minden jöttök? Ó, most van az a bál. Hú, én totál elfelejtettem.
Most nem igazán vagyok hangulatban. Jaj, Színán, könyögök, ne csinálj! Várjatok csak, milyen bál? Jaj, ti a tiszteletemre rendeztek egy bált. Nem, ez orvosi bál, amolyan jelmezbál, orvosi mulatság, érted? Oh. Időnként rendeznek egy ilyen bulit, van egy ilyen szervezet, gyere, ne hagyj engem ott egyedül, na! Az én jelmezem megvan. Meg szuper. Nekem miért nem szóltatok, hogy bál lesz? Most mit veszek fel estére? Ayla, neked nem kell jelmezte, így is elég érdekes vagy. Mármint pont jó vagy így is. Drága életem, olyan édes vagy. Te mindig tudod, hogy kell jókedvre deríteni egy nőt. Ayla, mondtam már neked, hogy ne csináld ezt nyilvánosan. Te is próbáld ki, szórakoztató. Nem, én biztosan nem. Jól van, te mit veszel fel este? Igazából nem készültem, lehet, hogy nem megyek. Véletlenül egyetértek Nissannal. Igazából én sem akarok elmenni. Előkészítettük a beteget, az egyesben van. Rendben. Nissan! Ha? Nissan, majd találkozunk. Rendben, szervusz, Berzán. Hát, akkor én megyek. Kitalálom, mit veszek fel. Jaj, Berzán, drágám, még egyszer köszönöm, hogy átvetted a műszakokat. Várjon egy percet, kérem. Doki. Hát mivel a kocsid lerobbant, és reggel is én hoztalak be, haza is vihetlek, ha akarod. Nem szükséges, de kösz. Most amúgy sem hazamegyek. További szép estét. Nem hazamész, akkor hova akarsz menni? No csak. Miért érdekel téged, hogy hova megyek? Persze oda mész, ahova akarsz. Világos, nekem semmi közöm hozzá. Szabad ember vagy, azt csinálsz, amit akarsz. Van még valami? Nincs. Jó éjszakát. Jó éjszakát. Mi a helyzet? Meg vagyok. Na és veled? Na? Valami baj van? Nem, semmi. Csak itt hagytam a kulcsomat. Valahogy nincs helyén az eszem. Látom rajtad, hogy van valami. Ha akarod, beszélhetünk. Lehet, hogy tudok segíteni. A nejem, mármint a volt nejem, ma felhívott engem. Volt egy szörnyű beszélgetésünk. Még azon kattog az agyam. Öcsém, mindig van valami. Én jobbnak láttam menekülni. Mindig ezt tettem. Valami nem jön össze. És rossz vége lesz. Sajnálom, nem tudok újat mondani. Nincs mit mondani. Neked van igazad. Talán egy író vagy egy költő tudna róla beszélni, de én... Mit mondhatnék? Mindig rossz vége lesz. Hol a fenében van? Mi baj van? Nem találom. Várj, nyugi. Tessék, itt van. Én is ide szoktam tenni. Köszönöm. Este találkozunk, jössz, ugye? Megyek. Anyukám, én még a kórházban vagyok. Jól van? Aha, anyukám. Igen, jól vagyok. Miattam nem kell izgulnod, rendben? Majd később visszahívlak. Jó éjszakát! Ayla. Meglepetés. Tessék?
mondd, milyen ember vagy te? Egy csomó üzenetet írtam, nem írtál. Hívtalak, nem hívtál. Miért nem hívsz vissza legalább udvariasságból? Színem, azt hittem, már túl vagyunk ezen. Nincs értelme tovább beszélni erről. Mi szakítottunk, hát nem érted? Igaz, hogy nem túl szépen ért véget, lehettünk volna kedvesebbek egymással, de ennek vége. Én ezt a fejezetet végleg lezártam. Én nem szeretném, hisz nevetséges, ami történt. Ez igaz. Sokszor nevetséges volt. Az egész életem nevetséges lett. Éppen ezért azt szeretném, ha nem hívnál többet. Színán, kérlek, hallgass végig. Jó ét. Mi van, Színem? Tessék, Ayla. Mi? Hát eljöttél! Jól áll neked a szakálfőmet. Egy kicsit viszked, de nem okozhattam csalódást a lányomnak. Tényleg nagyon jól nézel ki. Hercegnő, hadd nézzelek. Olyan szép vagy, rögtön meghódítottál. Nagyon csinos vagy. Milyen aranyos ez a lány. Te is jól nézel ki, látom, minden kiegészítőre gondoltál. Ugye? Sokat dolgoztam, hogy összejöjjön. Sziasztok! Nézzenek oda, micsoda herceg kisasszony! Igazán csinos vagy, imádnivaló ez a kislány, nagyon szép vagy. Szerintem te vagy szép. Ó, megeszlek. Te sokkal szebb vagy, mint én. Berzán? Nagyon jól áll. Pont erre számítottam tőled. Ó, én nem számítottam rá, hogy te kalóz leszel. Miért? Mit vártál? Ügyeletest. Értetted az iróniát? Értettem. Nem sokára átveszed az én műszakomat, gondoltam tetszeni fog. Hagyj fel az orvoslással, és állj be humoristának, az jobban Igen, ezt mások is mondták már. Varázslóm, nagyon jól nézel ki. Ön úgy szintén, boszorkám. Nagyon köszönöm. Gyere, drágám, menjünk táncolni. Itt az én hercegem. Igazán jó képű vagy. Ayla, tényleg nem találtál semmi mást? Könyörgök, nézd meg ezt a fejemet. Az Istenért. Tudod, hogy kiskorunkban is mindig hercegnek hívtalak, és nem is tévedtem. És talán itt megtalálod majd a hercegnődet. Mondtam már, hogy ezt mások előtt ne csináld. Jól van. Hát akkor jó szórakozást. Önnek is, hercegem. Édesanyja. Próba! Hangpróba! Jó estét! Köszöntök mindenkit! Mindenki nagyon jól mutat. Na de... Appá! Nem úgy, mint mi. Ugye? Bravo! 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 Nos, barátaim, ez a jelmezbál nagyon mókás ötletnek tűnt. Gondoltam, ki jár nekünk. Mármint azt hiszem, mindenki egyetért abban, hogy nagyon sokat dolgozunk, nem igaz? Először ott van az orvosi, aztán a gyakorlat, az éjszakázások, a fiatalságunk elszáll. Nem igaz? Nekünk is jár egy kis mulatság! Éppen ezért, persze bármilyen munkásak vagyunk ezekben a jelmezekben, és talán egy kicsit abszurd is, mindenkinek jó mulatást! Zenét! Zenét!
Gyere, táncolj! Oh! Jó! Édes Istenem, elütöttem hófehérkét! Oh! Jól vagy? Hadd nézzelek, nincs semmi bajod. Gyere csak. Várj egy kicsit, de mit művelsz? Megmentettelek ettől a baromtól. Hogy micsoda? Én jól éreztem magam. Azt nem hiszem. A pasi zaklatott téged. Én csak úriemberként segítettem neked. Nagyon köszönöm, de egyedül is meg tudom védeni magam. Ne tegyél úgy, mintha én lennék a rossz. Láttam, hogy téged is zavart a viselkedése. Mellesleg átlépte a határt. Allah, ki dönti el, hogy hol a határ, talán te? Nem kell ide ez a macsó tempó. Oké, jól nézel ki meg minden, de mire elég? Egyébként igenis meg tudom védeni magam. Elnézést kérek. Te... Látod, hogy mit csináltál? Én mit tettem? Tönkretetted a ruhámat. Nem csináltam semmit. Azért volt, mert felbosszantottál. Ne neves. Jól van. Istenem. Jól van, oké. Bocsánat. Jó estét. Megtisztelne egy táncon? Gyönyörű a zene. Elárulná a nevét? Azt hiszem, azért nem válaszol, mert titokzatos hercegnő. Igaz? Nem a kórházban dolgozik. Mert ha ez így lenne, én ezt a tekintetet és ezt a mosolyt nem felejteném el. Ki maga? Nem árulja el a nevét. Hm? Talán, ha hoznék egy italt, nem tudom, talán beszélgethetnénk. Hm? Rendben van. Megígéri? Rendben. Akkor mindjárt visszajövök. Várjon.